Visszaszereztem. Visszaszereztem ezt a csatornámat. És hogy veszítettem el? Mivel apum e-mailével volt ez a csati regisztrálva, eltűnt a Switch account lehetőségnél ez a csatorna, mert én a saját e-mailemen beadoltam magam menedzsernek, és már csak menedzserként férhettem ehhez a csatihoz, szóval muszáj volt csinálnom egy újat, viszont tegnap én és apám nagy nehezen visszaszereztük. Szóval nincs szó feltörésről meg ilyenekről, csak egy kis hiba. Viszont lehet, hogy azon a csatornán fogom folytatni a videógyártást. Ja, és oda is fel lesznek töltve az olyan videók, amiket úgy érzek, hogy fel kell töltenem. Itt azokról a videókról beszélek, amik ide vannak feltöltve. Mint például a DDKT-im. És minden Facebook hülyék részt is fel fogok tölteni, és lehet, hogy a többi részek már csak oda fognak felkerülni. Készülök még sok mindennel, rövid Minecraft filmekkel, vagy más videójáték filmekkel, készülök egy játékot is tervezni, és az már folyamatban van, és paródiákat is tervezek. 2 videó van az új csatornámon. Az egyik, egy Orbán Viktor GTA 6 előzetes, és a második pedig az új intróm. Szóval iratkozzatok fel az új csatornámra is. Egyenlőre ennyi. Legyen szép napotok, estétek, délutánotok, sziasztok!